én Dani Gammer vagyok, és mostan megmutatom, hogy hogyan bírjátok beállítani az ingyenes Bandicam-et. Igaz, 10 percet bírsz vele venni, de hát nekem jó. Szóval, ugye itten mostan ti is látjátok, hogy itt lent a jobb alsó sarokban van ilyen fekete kis tík. Na hát ez a felvételi tík, mondhatjuk így. Na hát akkor felvenjük az internetbe. Elkattintunk, hogy Google. Böngészen gyorsabban az interneten telepíts el Google Chrome-ot! Na hát nem fogom telepíteni, mert már van volt villan. És mostan beírjuk, hogy www.bandicam.com az. Na hát ide rámegyünk, és itt van. Na hát szóval, Szóval én már letöltöttem, szóval nem fogom még egyszer letörölni és újra feltelepíteni, mert akkor le fog akadni a videó, és nem bírom venni, hanem újra kell mindent csinálni. Úgyhogy szóval megadom a linket a leírásban, arra rákattintatok, és itten most ki fogja dobni ezt az oldalt, és nem hogy download softnik.com, mert a softnik az nagyon mondhatni, hogy szar. Igen. Hanem itt van, hogy download now www.bandisoft.com. Rákattintatok, és hát akinek Mozilla-ja van, annak itten fog töltődni. Nem sok. Itten írja, hogy 10 perc per a file, de ez egyáltalán nem igaz, mert nekem hát 1 perc se kellett, hogy lehozza. Szóval, és akkor letöltitek. Igen, szóval letöltitek. És megfogjátok, szóval megfogjátok, és most minek is mentem ki az internetből, na nem tudom, rákattintatok így, szóval downloads mostan, nekem szóval downloads. Szóval, és akkor ottan lesz a Bandicam-nek ez a Bandicam setup.x, arra rákattintatok, és megfogjátok, mostan nekem XP van, ugye, XP van, de Windows 7-es az egész kinézet, na mindegy, ezt majd egy másik videóban elbeszélgetünk róla, szóval, és akkor akinek Windows XP-je van, itten ki fog jönni egy ablak, egy ilyen ablak, ahol van, hogy run, meg cancel, és rákattintok, hogy run, akkor kidobja a telepítőt, ottan csak telepítés, elfogadom, bla bla bla, azt végigcsináljátok, és itt lesz a Bandicam a tálcán. Bandicam. Rákattintatok kétszer, nem egyszer, kétszer. És akkor ki fog jönni, remélhetőleg, na hát, itt van, igen. Bandicam regisztrálatlan. Na hát most, igen, sajnos ez a regisztrálatlan verzió, de az interneten rá tudtok keresni regisztrált Bandicam verzióra is. Szóval ez is jó nekem. Nekem jó. 10 perc untig elég. Egy játék videóra, vagy
egy mostan ilyen bemutatóra, szóval nekem elég. És hogy működjön, szóval hogy legyen itt ez a felkelte kis csík, ahhoz rá kell kattintanok, hogy cél. És itt van, hogy DirectX OpenGL ablak. Itt téglalap a képernyőn. Hát kattintsatok arra, hogy téglalap a képernyőn, mert az kell nekünk. És akkor itt a Bandicamnél kijön egy ilyen ugyanakkora kis ablak, amit bírtok választani, hogy egész, hogy mondják ezt, jaj, nem jut az eszembe, az egész tálcát vegye, igen, az egész tálcát vegye, vagy csak azt a részt, ahol épp van az egér, a kurzor, vagy bebírjátok azt is állítani, hogy csak egy kis részt, amit ti beállítatok, például, hogy 480 x 100 nem tudom mennyi, vagy 200 nem tudom mennyi, és csak annyit vesz. Szóval ez nagyon jó, én nekem az egész tálcát veszi most, és itt lesz, hogy leállítás, szóval videófelvétel leállítás, indítás, illetve videófelvétel szünet. Igen. Na hát, akkor még bebírjátok állítani, hogy gyors bejelentjű, hogy F12-vel vegye a videót, de az nekem nem sikerült, és azért is kellett nekem ez a téglalap a képernyőn mód, mert nem vette az F12-vel, de hát nem baj, így is jó. Nekem nagyon megfelel. Igen. Ja, hát, és a legfontosabb, hogy valakiknek nem veszi a hangot. A Fraps. Nekem is volt ilyen, hogy a Fraps nem vette a hangot. Na hát, itten rákattítok, hogy videó és beállítások. És itten van, hogy hangrögzítés, ezt be kell pipálni. Elsődleges hangeszköz, Primary Sound Capture Driver, vagy Daisy USB kamera, szóval a kamerátok, hogy vegye, vagy egy mikrofon begyugtok és az vegye. Nekem a fejhallgatón a mikrofon veszi a hangomat. Szóval igen. Nagyon jó a Bandicam. Most bocsánat, hogy nem mutattam meg az egész telepítési módot, szóval, hogy mire kell rámenni, hogy telepít és elfogadom, meg minden, de szerintem az ilyen tapasztaltabbak, most miért ment bele a Skype-ba, szóval a tapasztaltabbak azok már tudják ezt az egész hát, hogy mondjam, sorrendet, vagy nem tudom, hogy minek nevezik azt. Szóval hajrá, és Daligammer voltam, sziasztok!